Lengyel magyar barátságot, jólétet és szabadságot. Polsko-węgierskiej przyjaźni, dobrobytu i wolności. Lengyel-magyar barátságot, szabadságot és jólétet. Szanowny panie prezydencie. Elnök úr. Szanowny panie marszałku. Az elnök úr. Zgromadzenia parlamentarnego. Parlamenty képviselő. Szanowni państwo ministrowie. Tisztelt miniszter urat. Wszyscy dostojni zgromadzeni goście, ale przede wszystkim czcigodni kombatanci 56. roku, bohaterowie. De elsősorban az 56-os bajtársak, az igazi hősök. To hasło, które przed chwilą tutaj wypowiedziałem. Ez az jelszó, amit az előbb itt elmondtam. Było na ulotkach, poczynając od 23 października 1956 roku i na ustach węgierskich powstańców. Ez az 1956. október 23-a utáni röpcédulákon volt található, valamint valamennyi felkelős ezt hangoztatta. Powstańców, którzy przede wszystkim chcieli jednego. Ezek a forradalmárok elsősorban egy dolgot akartak. Podobnie jak kilka miesięcy wcześniej, w czerwcu 56 roku, polscy robotnicy w Poznaniu. Ugyanúgy, mint pár hónappal korábban, 1956 júniusában a poznányi munkások. Chcieli godnego życia. Méltó életet akartak. Chcieli wolności. Szabadságot akartak. Chcieli tego wszystkiego, co zabrał im komunizm. Mindazt, amit elrabolt tőlük a kommunizmus. Wyszli na ulicę, bo mieli dosyć. Kimentek az utcára, mert már elegük volt. Oszustwa, wyzysku. A kizsákmányolásból, a csalásból. Prześladowania. Az üldözésből. Zamykania patriotów do więzienia. Hogy a hazafiakat bebörtönözték. I dławienia wszelkiej wolności życia publicznego i politycznego. A közélet és a politikai élet elfolytását. Tego chcieli. Mindezt akarták. Ale Węgrzy poszli dalej. De a magyarok még tovább mentek. Zażądali opuszczenia Węgier przez wojska sowieckie. Zażądali wolnego kraju. Zażądali samostanowienia. Zażądali pełnej niepodległości i pełnej suwerenności. Zażądali systemu wielopartyjnego, a więc również i wolności politycznej. Követelték, hogy a szovjet csapatok hagyják el az országot. Követelték, hogy önállóan tudják kirodnyítani az országot. Függetlenséget akart, tökpártrendszert akartak. Tego rozrastające się imperium sowieckie, które niedawno objęło Węgry i Polskę w swoją strefę wpływów, już zdzierżyć nie mogło. Már nem bírták tovább ezt az egyre növekedő szovjet birodalmat, amely bekebelezte Lengyelországot és Magyarországot is. I przysłało tutaj do Budapesztu i innych miast swoje czołgi, żeby bezwzględnie zmiażdżyć niepokornych Węgrów. És ide küldték a tankjaikat Budapestre, meg több magyar városba is, azért, hogy brutálisan elfolytsák ezeket a szabadságérzeteket. Zginęły tysiące ludzi. Ezrek haltak meg. Zapłaciliście ogromną cenę za pragnienie wolności. Ti a szabadságvágyért óriási árat fizettetek. Ale w końcu tą wolność zdobyliście. De végül is megszereztétek a szabadságot. Wprawdzie po latach, po prześladowaniach, po cierpieniu. Igaz, hogy sok évvel később, szenvedéssel és áldozatokkal. Ale ludzi, którzy mają wolność w sercu, nic nie jest w stanie złamać. Viszont azokat, akik a szívükben hordják a szabadságot, semmi sem töri meg. Odzyskaliście wolność, odzyskaliście suwerenność, niepodległość i dzisiaj budujecie cały czas swój dobrobyt. Visszaszereztétek a szabadságot, a szuverenitást, a függetlenséget, és ma újjáépítitek a jóléteteket. Może zarówno nam, Polakom, jak i wam, do tego zachodniego jeszcze daleko.
ale zdobędziemy go. Swoją pracą, swoim wysiłkiem i swoim poczuciem wolności i niezależności. Lehet, hogy még egy kicsit távol állunk, mi, lengyelek, magyarok, a nyugattól, de azt is meg fogjuk szerezni azt a jólétet, a becsületes munkával. Tym drugim hasłem, które było na ulotkach, poza pragnieniem dobrobytu i wolności. A másik jelszó, ami szintén ott volt a röpcédulákon, a jólét és a szabadság követelése mellett. Było pragnienie przyjaźni polsko-węgierskiej. Ott volt a lengyel-magyar barátság követelése. Czym było to hasło? Mit is jelentett ez a jelszó? Było odwołaniem się do naszej wspólnej wielowiekowej historii. Więzów przyjaźni, jakie w tej historii zakwitły. Visszaemlékeztünk a mi több száz éves barátságunkra, és az, arra sok kötelékre, ami felvirágzott ez alatt. Ale było także twarde zaprzeczenie wielkiemu kłamstwu o przyjaźni ze Związkiem Radzieckim. Viszont ezzel egyidejűleg meghazudtolta azt az óriási hazugságot, ami a szovjet barátságból állt. Nie można się przyjaźnić z okupantem i najeźdźcą. Nem lehet egy megszállóval, egy ellenféllel barátkozni. My Polacy uważaliśmy dokładnie to samo. Mi lengyelek pontosan így gondoltuk. I dlatego wtedy, kiedy u was wybuchło powstanie i było dławione, Polacy ruszyli do spontanicznej akcji zbierania krwi dla Węgrów. Éppen ezért is, amikor önöknél kitört a forradalom, és azt elfojtották, a lengyelek spontán módon elkezdtek vért adni. W tamtym trudnym momencie także dla nas, bo też byliśmy w jednym kraju. Pedig ezek nehéz pillanatok voltak számunkra, hiszen mi is ugyanolyan szegény ország voltunk. Wysłano wtedy na Węgry 44 tony artykułów medycznych z Polski. 44 tonna egészségügyi kötözőszert küldtek Lengyelországba, Magyarországra. I 800 litrów krwi. És 800 liter vért. Bratniej krwi. A testvérek vérét. I chcę wam powiedzieć, és szeretném önöknek elmondani, że jesteśmy wam ogromnie wdzięczni. Nagyon hálások za to, żeście wtedy tą naszą polską krew przyjęli. Hogy akkor elfogadták önök a mi lengyel vérünket. I jesteśmy ogromnie dumni. Most büszkék vagyunk rá. Że dzisiaj, choć w tym znaczeniu symbolicznym. Hogy legalább szimbolikus jelleggel ma. Wielu bohaterskich Węgrach i ich wnukach i dzieciach płynie kropelka polskiej krwi. Számos magyar hős, gyermeke, unokái ereiben egy kicsike lengyelvér is csörgedezik ma. Która piecentuje naszą przyjaźń. És ez az, ami megpecsételte a barátságunkat. Polacy nigdy Węgrom nie zapomną. A lengyelek sose fogják elfelejteni a magyaroknak. Nie tylko pięknych królowych, które do Polski z Węgier przychodziły. Nem csak a csodaszép királynőket, akik Magyarországról jöttek Lengyelországba. Świętej Kingi, Świętej Jadwigi. Szent Kingát, Szent Helena. Ale nie zapomnimy przede wszystkim pomocy, której żeście nam udzielili w 1920 roku, kiedy broniliśmy się przed wojskiem sowieckim. Sose felejtjük el azt a segítséget, amit 1920-ban kaptunk, amikor védekeztünk a szovjet hadsereg ellen. Przysyłając nam amunicję, która być może przechyliła szale tej wojny na polską stronę. Lőszert küldtek önök nekünk, és ki tudja, lehet, hogy ez döntötte el azt, hogy a mi javunkra dőlt el a csata. Żeście w 1939 roku otwarli granice dla naszych żołnierzy umykających przed niemiecką i sowiecką agresją, przed niewolą. És 39-ben megnyitottátok a határokat a mi lengyel katonáink előtt, akik menekültek a közeledő német és szovjet hadsereg elől. I dzięki temu mogła powstać polska armia na zachodzie. És ennek köszönhetően tudott megalakulni nyugaton a lengyel hadsereg. Żeście zawsze byli naszymi przyjaciółmi. Mindig is a barátaink voltatok. Dlatego was nie opuścimy. Ezért sosem hagyunk el titeket. I możecie liczyć na Polskę. Számíthattok Lengyelországra. W najtrudniejszych chwilach. A legnehezebb pillanatokban. Idziemy razem. Együtt megyünk. Dwa państwa zbudowane na fundamencie chrześcijańskim. Két ország, amely a keresztény alapokra épült föl. Dzisiaj wolne, niepodległe, będące razem w zjednoczonej Europie. És ma szabadok vagyunk, függetlenek az Egyesült Európában. Ale razem właśnie do tej Europy, niosące to swoje wielkie świadectwo, ponad tysiąca lat kultury chrześcijańskiej.
de mi együtt visszük be most Európába azt az 1000 éves keresztény hagyományt. Naszej tradycji, hagyományainkat, której nie pozwolimy sobie odebrać. Nem hagyjuk, hogy elvegyék tőlünk. I naszej wolności, és a szabadságunkat, której nie damy sobie odebrać za żadną cenę. Semmi áron nem hagyjuk, hogy elvegyék tőlünk. Niech Bóg błogosławi Polskę. Isten áldja meg a lengyeleket. Niech Bóg błogosławi Węgry. Isten áldja meg a magyarokat. Cześć i chwała bohaterom powstania 1956 roku. Dicsőség az 56-os forradalom hőseinek. Boże, zbaw Węgrów i ześlij na nich swoje łaski. Isten áld meg a magyart. Jó kedvel, bőséggel. Dziękuję bardzo. Köszönöm szépen.